pontot motorhiba miatt. Most jó lenne, hogyha beíratnánk pontot ad a neve mögé. Nem lesz könnyű dolga a futatra, a szurkolunk a fehérben versenyző Bagosi Norbinak. Elsőkor végéhez érkezik, amikor is igazság ezzel a fővétig az Ivacsics, mint korábbi győztes, nagyon biztosan második, harmadik, nagyon széles a küzdelem, és az utolsó félkör következik. Magabiztos győzelem, kék, sárga, fehér a sor.
helyen, Kriminovsz pedig a harmadik. Továbbra is állnak közel az első két helyen van. Próbálkozik Ivácsics előzni, viszont egyelőre nem sikerül, Rempala vezeti a mezőt, amikor a harmadik kör végéhez közelítünk. Az utolsó körben megyünk. Ivácsics János Kriminovsz is. És nagy harc van a harmadik helyért, úgyhogy Kriminovsz felpattant a motor, hogy csak behúzza. Kék, sárga, piros, fehér.